Mars manapság egy számunkra lakhatatlan sivatag. Ezen nincs is mit szépíteni. Ennek ellenére még mindig közel sem lezárt ügy, hogy van-e élet a szomszédunkon. Sőt, az is lehet, hogy már meg is találtuk őket. Mindig így nézett ki a vörös bolygó? És tényleg halott? Ha szeretnél a végére járni ennek az ügynek, tarts velem ebben a videóban. Vagy kedves emberek, én Hunes vagyok, és ma megnézzük, hogy mit tudunk eddig a Marsról, milyen esetleges bioszignatúrákat találtunk, illetve beszélünk a marsi életkutatásáról. Ugyanis lehet, hogy már egyszer felfedeztük, csak véletlenül el is pusztítottuk. A videó írása közben kellett rájönnöm, hogy milyen irgalmatlanul sok érdekes rejtély van csak a Marson, így több részre kell osztanom a témát. Ez a videó a Mars történetéről és néhány kutatásról fog szólni. Később külön tárgyaljuk a hipotéziseket, a jelenlegi élet helyszíneiről, formáiról. Miért is érdekes ez a rossz sivatag? Az első és nagyon egyszerű válasz az, hogy közel van, kőzetbolygó, és a jelenlegi technológiánkkal már tűrhetőek a körülmények. Ideális alanya az első vizsgálatoknak. Ugyanis a bolygók megismerése nagyon gyerekcipőben jár, egészen egyszerűen azért, mert csak most kezdtük el a kutatásokat, sok időt vesznek igénybe, és nincsenek összehasonlítási alapjaink. Ugyanis a Mars lesz az első bolygó, amit ténylegesen részletekben menően fel tudunk tárni. Saját bolygónkon kívül. A Marsnak van egy nagyon különleges tulajdonsága, mégpedig a víz. Ugyanis akármilyen is most ez a bolygó, immáron bizonyított, hogy rendelkezett folyékony vízzel, tavakkal és folyókkal, valamint most is található fagyott víz a felszínen. Sőt, a videó megírása és felvételek között új cikkeket olvastam, hogy immáron bizonyították ezt válni a marsi óceánok jelenléte is, a földihez hasonló partvidékeket lehet felfedezni a bolygón. Emellett jelentős vízkészlet van a mai napig a felszín alatt. Mindez azt sejteti, hogy a Mars 4,5 milliárd évvel ezelőtt rendelkezett hasonló körülményekkel, mint a Föld, ahol az élet meg is jelent. Ettől olyan különleges a bolygó. De mi történt a Marssal, és hol tűnt a víz? Nos, egy része a jégben van, más a Föld alatt, vagy kémiai kötésben a kőzetekben. Viszont a legtöbb az űrbe távozott sajnos. A Marson gyenge a mágneses tér, így megszűnt a vastag atmoszféra, ami később a felszíni vizek megszűnéséhez is vezetett. De miért fontos ez? Ugyanis az a történet az alapja a kérdéseinknek. 1. Valaha létrejött-e az élet? Ez fontos, hiszen ha a Marson volt élet, az egyben azt is jelenteni, hogy az egész univerzum hemzseghet tőle. Ha nem, akkor is érdekes, hogy miben volt más a Föld, miért itt alakult ki. Mitől vagyunk mi különlegesek? A másik kérdés, hogy ha volt, akkor megmaradt az élet a mai napig? Amennyiben nem, nagyon nehéz lesz a dolgunk, hiszen csak fosszíliákból és közvetett bizonyítékokból fogunk tudni dolgozni. Ennél valamivel könnyebb sorra venni azokat a régiókat, ahol mai napig létezhet az élet. Ugyanis a Mars akárcsak a Föld hatalmas, és ugyanúgy gazdag változatos körülményekben. Nem lehet egységes térként tekinteni a bolygóra. Ma már bizonyos, hogy egyes földi létformák képesek lennének túlélni a Marson, ami azt jelenti, hogy fokozatosan változó környezethez alkalmazkodó helyi organizmusoknak minden esélye megvolt a túléléshez. Ezeket a fajokat a Földön extremofiloknak nevezzük, és benépesítik a legszélsőségesebb régiókat is a bolygónkon. Na de most, hogy ennyit beszéltünk a lehetőségekről, ideje, hogy valami konkrétumot is mutassak nektek, mert már másfél videó óta csak elméleteket hozok fel, és bár a csatornának célja, hogy gondolatmenetet ébresszen bennetek, azt ígértem, hogy konkrét infókkal is fogok szolgálni, ami most következik. Mivel a jelenleg is lakható zónák külön lesznek tárgyalva, most inkább a fosszíliákra és a mérésekre fogunk utalni. Biztos felmerül bennetek a kérdés, hogy ha lehet élet, akkor miért nem megyünk oda, és vizsgáljuk meg a talajt. És ha már ennyi misszió volt a Marsra, hogy nem botlottunk az élet nyomaiba? Tulajdonképpen a válasz az, hogy ez már megtörtént. Immáron nem csak keressük a nyomokat, hanem évek óta a tudósok már meglévő nyomokat, méréseket vizsgálnak és elemeznek. Véleményem szerint a legfontosabb küldetés, amiről mindenkinek érdemes tudnia, a Viking misszió 1970-es években. Ekkor két landolási ponton is lefolytatták ugyanazokat a kísérleteket,
a helyben vett talajmintákon, melyek célja az volt, hogy kimutassák élőlények jelenlétét a talajban. És innentől kezdődik a totális káosz. A kísérletek egy része ugyanis pozitív lett, míg mások negatívak. Nem mennék bele a kísérletek részleteibe, de ha van rá igény, később szállhatunk rá egy egész videót. Viszonylag bonyolult biokémiai jelenségeket kéne felvázolni, de enélkül is érthető lesz a téma. Akkoriban az uralkodó vélemény az lett, hogy összességében nincs élet a talajban, sem szerves anyag, hiszen a kimutatott klórozott szerves anyagokat földi szennyeződésnek hitték. Ez volt az az elv, hogy ha nincs szerves anyag, amiből test épüljön, akkor nem lehet élet sem. Az azóta eltelt időben komoly szakmai vita alakult azonban ki. Mikrobiológiai ismereteink rengeteget bővültek, illetve a Marsot is jobban ismerjük. Kiderült, hogy a szerves anyagok alapból jelen vannak a Marson. Emellett azt is tudjuk, hogy a földi baktériumok a szélsőségesen száraz területeken, mint az Atacama-sivatag, sós kőzetekben élnek, és a levegőből vonják ki a vizet. Ha a Marson is ez a helyzet, akkor a kísérletben használt víz, melyet a folyamatok beindítására szántak valójában, végzett az organizmusokkal. Ezért lettek pozitívak a szárazon végzett kísérletek. Ez a történet megmutatja, hogy mennyire nehéz terep is az asztrobiológia. Minden válasszal csak több kérdés merül fel. A viking kísérletek megismétlésre egyenlőre nincs lehetőség, így a kétel sajnos megoldhatatlan. Egyes kutatások szerint a viking misszió kísérletei ugyanígy negatív eredményt mutattak az Atacama-sivatagban, ahol ugyanúgy szélsőséges körülmények ellenére van élet. Így a kísérlet a Marson sem lett volna képes felfedezni az ilyen mikrobákat. Megoldást jelenthetne a Mars Sample Return Mission, ezt aztán jól megaszomtam. Szóval a Mars Sample Return Mission, mindegy, értitek, vagyis, hogy a marsi mintákat a Földön vizsgáljuk meg. Ehhez már meg is történt a mintavétel, így csak meg kéne oldani a visszajutást a Földre. Persze ez biztonsági kérdéseket is felvet, hiszen meg lesz az esélye, hogy idegen bolygó organizmusait hozzuk a Földre. Illetve hatalmas probléma, hogy mennyi pénzből és mikor valósul meg a küldetés. A NASA költségei 7 milliárdról 11 milliárd dollárra nőttek, miközben a 2033-as visszatérés helyett 2040 lett. Így most a misszió jobb lehetőségeket keres. Meglepően a kínai űrügynökség szintén tervezi megnyerni az új űrverseny ezen számát. Ha sikerül tartani magukat a tervhez, 2028-ban indulna a misszió, és 2031-re visszahoznának mintákat a Marsról. Így még hosszú évekig nem lesz rá esélyünk, hogy élő marsi létformák legyenek a vizsgálatunk tárgyai, és pontot tegyünk az ügy végére. Legalábbis erre csak későbbi felfedezésekkel kerülhet sor. De vannak-e más nyomok, amiken elindulhatunk a következő években? Ugye említettem, hogy fosszíliákat is próbálunk keresni. Valószínűleg azonban a helyzet nem könnyű, mert nem hatalmas dinoszaurusz csontokra számítunk, inkább mikrobiális nyomokra. Hogy keressünk egy olyan létforma nyomát, amiről semmit se tudunk? Erre a legjobb példa a 2024-es felfedezés, ahol úgynevezett Leopard foltos kőzeteket találtak. A kőzetet olyan területen találták, ahol feltételezhetően víz folyt régen, és ennek a kőzetben is vannak kémiai nyomai. Emellett foltokat láthatunk, melyeket okozhattak életformák. Az ehhez hasonló kőzeteket a Földön az élet jeleinek tekintenénk. Azonban, bár a műszerekkel megvizsgálták az összetételét, és ebből lehet elméleteket felállítani, a kutatók szerint a minták földi vizsgálata nélkül megint csak nem lehet biztosat állítani, így a szerves és szervetlen elmélet is egyenlőre versenyben van. Minden esetre hatalmas előretörés, hogy egyáltalán nem cáfolható az élet jelenléte ezekben a kőzetekben, az élet régi jelenléte. Így összegzésként azt tudnám mondani, hogy mindaddig, amíg nem vizsgáljuk meg a Földön a mintákat, a jelenlegi viták lezárása lehetetlen. De ahogy a tavalyi felfedezés is mutatja, egyik napról a másikra is fordulhat a kocka egy spontán felfedezés után. A következő részekben még visszatérünk a Marsra, ugyanis most, hogy tudjuk, mi történt a bolygón, beszélhetünk a jelenéről és a lehetőségeiről. Rengeteg titkot rejt még a vörös bolygó, és remélem, sikerül minél többet megmutatnom nektek. Ha tetszett a videó, akkor masszírozzátok meg a feliratkozás és a like gombot, illetve ha nem, akkor diszlájkoljatok és írjátok meg kommentben a véleményeteket, írjátok meg, hogy mit gondoltok, sőt, nagyon szívesen várom tőletek az esetleges forrásokat későbbi videókhoz, videóötleteket, hogy mit is kéne még beépítenünk. Remélem, tudtam új információkat hozni, és azt is remélem, hogy találkozunk a következő videóban.
Na, viszontlátásra kívánok!